félelmetes angyal, Radnóti Miklós verse. A félelmetes angyal ma láthatatlan, és hallgat bennem. Nem síkolt. De ne szaladszik, felfigyelsz, csak annyi, mintha a szöcske pattan. Szétnézel, s nem tudod, ki volt. Ő az, csak újra óvatos ma. Készül, védj meg, hiszen szeretsz, szeres vitézül, ha vélem vagy lapul, de bátor, mihelyt magamra hagysz. Kikél a lélek aljából, és sikongva vádol, az őrület úgy munkál bennem, mint a méreg, s csak néha alszik. Bennem él, de rajtam kívül is. Mikor fehér a holdas éj, suhogó saluban fut a réten, s anyám sírjában is motoz. Érdemes volt-e? Kérdi tőle folyton. Suttog neki lázítva folyton. Megszülted, és belehaltál. Rám néz néha, s előre letépi a naptár sorjukra váró lapjait. Már tőle függ örökre meddig, s hova. Szava, mint vízbe kő, hullott szívembe tegnap éjszaka, gyűrűzve, lengve és pörögve. Nyugodni készülöttem éppen, te már aludtál. Messzelen álltam, mikor megjött az éjben, s vitázni kezdett halkan itt velem. Valami furcsa illat szállt, s hideg lehellet ért fülön. Vetkezz tovább! Így bíztatott. Ne védjen bőr sem, nyers hús vagy úgyis, és pucér ideg. Nyúzd meg magad, hiszen bolond ki bőrével, mint börtönével henceg. Csak látszat rajtad az. No, itt a kés. Nem fáj, egy pillanat csupán, egy sziszenés. S az asztalon felébredt, és villogott.